Vlogmas 15? Talán? 6, nem? Nem tudom. Majd a Petra ide mondja. Itt vagyunk a reptéren, végre minden megvan, és most már csak sétálunk a gatehez, és nagyon éhes vagyok, hogy valamit muszáj ennünk, úgyhogy keresek valami helyet, ahol lehet itt enni, mert egész nap nem ettem semmit. Megvan a Starbucks, nekem jeges, Davidnek pedig forró, úgyhogy csak várjuk, hogy felszálljunk. Az nem a miénk, mi Lufthansa-val megyünk, szóval... The conference, of course, From LA to Tokyo. Aztán Münchenbe, és az történt, hogy lemondták, vagy cancelolták, törölték a járatunkat Münchenből Budapestre, úgyhogy jelenleg próbáltuk átrakni minél korábban, de csak este 10-kor, szóval most délután 2 óra van, úgyhogy 8 órát kell várnunk arra, hogy a következő járat elinduljon, úgyhogy addig csak itt fogunk vásárolgatni, meg enni, meg ilyenek, de sajnos ez így alakult. What are we eating? Wiener Schnitzel. Wiener Schnitzel in Germany. What we I forgot it. No, I forgot to video it at all. Are you kidding? I forgot to put it in my vlog. We'll put it now. Ne haragudjatok, de elfelejtettem. Ide berakok egy képet róla, hogy milyen nagyon jól nézett ki, de mindenképpen valami schnitzelt, én Wiener Schnitzelt szeretnénk volna enni, mivel ennyi időnk van. So delicious. És tudjátok, hogy én hatalmas Diet Coke rajongó vagyok, de csak 0 volt, az is oké. How do you like it? I love it. It's so good. delicious. Oh my god. Van, majdnem be is fejeztük, elfeleztük, mert hát hatalmas volt. Mit kell mondani? Nagyon természetesek vagyunk. Sziasztok, kedves nézői! Kimegyek. De mit kell mondani? Mit szokott a Petra? Sziasztok! Ez itt a Vlogmas 15? Talán? 6, nem? Nem tudom. Majd a Petra ide mondja. Igen, és az a helyzet, hogy most fogunk nem sokára kimenni Petráért a reptérre, ugyanis az történt, hogy törölték Münchenben a járatukat, és délután 4-re itt kellett volna lenniük, ellenben fél 12-re fognak ideérni Magyarországra. És most van 8:30. Ja, körülbelül. úgyhogy még azért nem most indulunk, én szerintem viszem addig még egy kávét. Igen. És... Majd videózunk akkor is, ha megyünk, mert Petra megkért, hogy vlogoljunk, de nem tudjuk, hogy kell, de... Igen, próbálkozunk, mint azt láthatják. Igen, kisebb-nagyobb sikerekkel. Próbálkozunk megugrani ezt a feladatot, és ennyi. Majd megyünk Petráért, és viszünk magunkkal idegeket. Lövünk a partra! Milyen partra? Hát a szigetek partján. Azt mondja, hogy lemegyünk a partra, Még eszünk egy kávét, meg is viszlek magammal mindenhova titeket. Úgyhogy én most a konyháig fogok elmenni egy kávéért. Gyertek velem, ha szeretnétek. gyertek! Na, most azt láthatjátok, hogy a Rékának csinálok. Annyira örülök, hogy jön haza Petra. Én is. Én is nagyon. Közben megy a foci. Az, hogy már kivásároltuk magunkat, már ettünk, már mindent csináltunk, és még mindig van egy ilyen 5,5 óránk. Úgyhogy most ide jöttünk a kapuhoz, még nincs itt senki. Az egész full üres. És itt fogunk várni, mert már nincs semmi, amit tudnánk csinálni. Ahogy fokotatom. Nem lehet rázumolni. De finom, de jó. 9 órával később én mindig itt várunk, és próbáltam aludni, úgyhogy aludtam egy kicsit, aztán most még 40 perc is indulunk.
vártuk a Petrát egy laza 2 óra csúszással. Hát ahhoz képest, hogy délután 4-kor indult volna. Ja, hát ahhoz képest. Tehát 11:30-re értek volna a második idő szerint, de most már hajnal 1 van. Most itt várjuk őket. Indulták, kivonultak már csak ők. Senki sem. Gyertek már! Már mindenki kijött, csak ők nem. Szivatnak minket. Oh. Jaj. Olyan csalódott. Kicsit. Lehetél kevésbé egyértelműen csalódott. Azt látod? Hát most már elegem van. Semmi bőrön nincsen, semmi bőröndöt nem hoztak. What's up, buddy? Kinek a címére írja Michaelban? Életem legrosszabb útján vagyok túl. Itt van a Réka velem, és én utazok Los Angeles és Budapest között, most már 18 éves korom óta, ami azt jelenti, hogy 13 éve. És azóta nem volt ilyen rossz tapasztalatom. Nem tudom, hogy mibe vagyunk. Elvesztették a csomagomat. Ez, ami a kis bőröndömben benne volt, ezzel tudok jelenleg. Hogy mondják ezt? Jól nézel ki operálni, de Operálni. Jótékonykodni saját magamnak. Jól nézel ki. Hogy vagy, Petra, hogy érzed magad? Elvesztették. Kezdjük ott, hogy lemondták a járatunkat, törölték a járatunkat. 10 órát kellett várnunk. Azért akarom az arcomat, mert van itt egy nagy psoriasis, most nincsen alapozom, hogy eltakarjam. Az enyémet meg nem használja, mert ez nem jó neki. Volt egy kis korrektor, amit rákentem, de hát nem sokat segít. Úgyhogy itt újra, ahol legutóbb volt, megint kijött. És végre felkerültünk a gépre. Egy későbbi járattal jöttek. Este 10 óra 30-kor felkeltünk a gépre. Nem indultunk el éjfélig azért, mert vártunk arra, hogy fölpakolják a csomagjainkat. Amit azt mondták, hogy fel van pakolva, milyen jó. És mi lett belőle? Leszálltunk, és nem pakolták föl. Igen. Úgyhogy délután 4-re kellett volna ideérniük, hajnali 2-re értek ide. Hajnali 3-kor értünk a hotelbe. Csomag nélkül, nincsen semmi. A gyógyszerem, a psoriasis gyógyszerem, minden benne van. És ez nem fog működni, úgyhogy emeletileg most már úton van, és föl tudjuk ma venni a Réka segítségével. Igen. De majd erről mesélek nektek. Most még ruhákat venni Petrának. Igen, nincs ruhám. Nincs ruhám. Mi megyünk ruhát venni a Zarába, meg a H&M-be jelenleg. Éppen itt vagyunk a H&M-be, és most már sikerült egy cicanadrágot találnom, meg egy fölsőt, meg egy harisnyát. Csak ilyen basic dolgok, ameddig nem jönnek meg, mert elméletileg már úton van a csomagom, úgyhogy remélhetőleg minél hamarabb megjön. Megvan a csomag Réka segítségével. Úgyhogy most éppen sétálunk a Müllerbe, ahol még életemben nem voltam. Ami olyan, mint egy drogéria. Az egy drogéria. Drogéria. Igen, csak jó. Most csak sétálunk vissza. Sétálunk vissza a hotelba, és fogunk inni egy kávét. Hogy érzed magad, hogy a kedvenc tesód itt van? Mindkét tesóm a kedvenc tesóm, és jól érzem magam nagyon. Mindannyiunk kedvencei vagyunk. Adél tanul jelenleg, azért nincsen velünk, mert tanul. Lemarad a vásárlásról. Lemarad? Adél lemarad. Biztos pályaszida. Tuti. Voltak a vásárolnia, nem? Hát folyamatosan vásárolni van, ha nem vásárol, olyan, akkor rendel. Úgyhogy... Szóval most kaptam, megnéztem, és megérkezett most, úgyhogy már itt van mind a kettőnknek a bőröndje. Tester, és én éppen itt vagyok a bazilikánál, ami lényeg az, hogy megvan. És itt vagyunk a karácsonyi vásáron. Itt vagyunk a rétesesnél. A David most fogja megkóstolni élete első rétesét. So which one did you get? You got the sour cherry, I right? got the sour cherry one, yeah, my Amelyik favorite. You feel about the rétes, baby? It's delicious. Can you say rétes? Rétes. Réka? Igen, nem tudom azt mondani, rétes. És hogy rétes? Rétes. Rétes. Rékás. Rékás. Jöttünk ide, hova jöttünk be? Espresso Embassy, úgyhogy éppen rendeltünk. A Réka egy... A Réka egy chai lattét, én egy lattét, David pedig egy You cappuccino. gotta show the place with the ceilings. It's so beautiful. I know, but people live here, so they know, you know. You love it?
And then the sausages. The sausages. Csillagot hátul. Réka? A fejed. Benne van. Hova viszel? Életemben nem metróztam, csak hogy tudjátok, én soha nem éltem Pesten, úgyhogy én azt sem tudom, hogy ez hogy működik. Nagyon izgalmas. You have to validate it. So you have to validate it. And then when it comes, we can jump on it. You want to do it? Yeah, go ahead. Yeah, you do it, babe. You're so cute. Pull it out. Very nice. Your turn. I did it. Reka did it already. Not me. Megérkeztünk. Adél, mi van a nyakadba? Woohoo! Babe, look at her necklace. Oh, let me see. Oh, So beautiful. Fölvenni a csomagokat a repülőtérről. Itt van a papírom, és most fogjuk felvenni a csomagokat remélhetőleg. Megvan a csomag. Megvan a csomag. No, I'm just vlogging it, so now we can finally leave. Vannak a csomagok, visszamentünk a hotelba, és végre át tudtunk öltözni, és most pedig megyünk vacsorázni végre. Egész nap nem ettem semmit, képzeljétek el. Nem, valamiért vagy nem voltam éhes, vagy nem tudom, vagy nem tudom eszembe. De egyszerűen nem ettem egész nap semmit utoljára. A gép után ettem, amikor jöttünk visszafele a hotelba. Tegnap este, szóval egy napja. És végre eszünk. Egy napos koplalás után. Valami jó magyarosat. Baby, what you gonna have? Én úgy döntöttem, meglepően, hogy bécsi szelepet fogok enni. Tudjátok, hogy mennyire szeretem. És petrezselymes krumplival. A barátom pedig azt mondta, hogy ezt a sertészűz bakonyi módra fogja megpróbálni, de lehet, hogy nem disznóban, hanem valami másból. Cheers! Egészségedre! Egészségedre! Réka, székelykáposzta, Petra. Dani, te mit eszel? What's this? Most visszaértünk ide, és mielőtt elköszönnék tőletek, gyorsan elmondom, hogy mi is történt így az egész út alatt. Hol kezdjem? Fölszálltunk Los Angelesben, az még nagyon jól ment. Ahogy leszálltunk Münchenben, kaptunk egy üzenetet, hogy törölték a járatunkat Münchenből Budapestre. Na most azonnal oda mentünk, hogy hova tudnak minket átrakni. Az első opció az volt, hogy elvisznek minket Frankfurtba azonnal, és ott várunk 7 órát, és onnan megyünk tovább Budapestre. Vagy, ha várunk este 10-ig, vagy 10 óra 20-ig, akkor azonnal Münchenből Budapestre. Ugyanakkor értünk volna Budapestre, hogyha a Frankfurton átmegyünk, mint hogyha várunk este 10-ig, vagy 10-20-ig, úgyhogy inkább azt választottuk. Na most addig ott nyilván elvoltunk, láncsoltunk, csináltunk mindent, amit csak lehetett. 10-20 helyett 11:30-kor szártunk fel a gépre, és bemondták, hogy lehet, hogy nem fogunk tudni elmenni ma Magyarországra, mert az van, hogy a csomagok még nem értek oda magához, a géphez. Minden megvan, minden készen áll, de a csomagok nem értek oda, úgyhogy kell várni rájuk. Na most akkor elkezdtünk mi várni a csomagokra, úgyhogy már rajta ültünk a gépen, és ilyen éjfélkor indultunk el, és azt mondták, hogy fönn van a csomagunk, minden rendben van. Elindultunk, leszálltunk hajnali 1 körül, és ahogy leszálltunk, azt mondták, hogy sajnálatos módon nem kerültek fel a csomagok. Nem csak a miénk, egy darab csomag sem került fel a gépre. Azt tudni kell, hogy az én összes psoriasis krémem, az összes gyógyszerem, minden fönt volt a nagy bőröndbe. A kis bőröndbe láttátok, hogy miket pakoltam. Amúgy én voltam a hülye, mert legközelebb nem így fogok pakolni, minden, ami az első pár napba kell, hát azt a kis bőröndbe fogom rakni, de sosem vesztettem el, soha nem vesztettem el semmit. Szóval azonnal beadtam egy ilyen kérvényt az appen keresztül, hogy visszakapjam a táskát, és ugye tudjátok, hogy volt GPS mind a 2 bőröndbe, úgyhogy láttam, hogy ott van még mindig Münchenben.
akkor beadtam, és azt mondták, hogy csak várni kell. És akikkel leszálltam, voltak olyanok, akik már velük megtörtént, és azt mondták, hogy 2 hét is lehet, amire megjön. És én teljesen bepánikoltam, tehát hogy majdnem azon voltam, hogy sírok. Na akkor végre ide jutottunk a hotelbe hajnali 3-kor. Még fölhívtam a Lufthansa-t, azt mondták, hogy nincsen semmi információjuk. Reggel 7-kor fölkeltem, fölhívtam a Lufthansa-t megint. Azt mondták, hogy a mai nap a 10-20-as gépen rajta lesz, de addig nem vettem fel, ameddig nem kapok egy e-mailt. Na hát nyilvánvalóan én nézem a GPS-t, és láttam, hogy jön, és itt volt már ilyen 1 körül. Úgyhogy, ahogy láttátok, ahogy tudtam, elmentem, és oda mentem, és nem akarták odaadni. Aztán kaptam egy e-mailt, illetve nem akarták odaadni, fölhívtam őket útközben, miközben mentünk, azt mondták, hogy nincsen információjuk, nem tudnak, mert nem működik a rendszer, és akkor odaértem, fölhívtam őket, és abban a pillanatban, ahogy odaértem, megkaptam egy e-mailt, hogy fölvehetem, és megkaptam. Úgyhogy megvannak. Végre megvan. Úgyhogy 1 napig, hát ez így volt, de ilyen rossz utam soha nem volt még. Szerencsére minden megvan, úgyhogy én most el is fogok tőletek köszönni. Köszönöm, hogy itt voltatok ebben a vlogmasban, és találkozunk holnap. Sziasztok!